Üdvözlök mindenkit a Magánügy mai adásában, mivel nemrég ünnepeltük a bársonyos forradalmat november 17-én. Ennek apropóján itt van velünk kedves Bot László tanár úr. Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Illetve állandó kommentárunk Simon. Tiszteletem. És a mai témánk pedig Bot László tanár úrnak a gyerekkora, illetve hogy élte meg a kommunizmust, a rendszerváltást és hasonlók. Köszönöm szépen a meghívást, várom a kérdéseket, remélem, hogy hasznosan tudok rájuk válaszolni. Elsősorban az egyszerűség kedvéért leszögeznénk, hogy tanár úr maga mikor is született, kérem? Tehát ha minden igaz, 1989-ben én már 13 éves voltam, alapiskolás, általános iskolás, 7. osztályos. Rendben, és hol élt akkoriban? Én Dunaszerdahelyen éltem. És azelőtt is vagyok, azelőtt is, igen. Tehát itt nőtt fel? Itt nőttem fel, igen, Dunaszerdahelyen. Melyik iskolába járt? Alapiskola, ugye így beszéljünk, akkor általános iskola, alapiskola. Akkor úgy hívták, hogy Szlovák Nemzeti Felkelés, ifjú hősei, magyar tanítási nyelvű alapiskola. De mi ezt nagyon egyszerűen úgy hívtuk, hogy Gorki, ami ma a Szabó Gyula alapiskola. De akkor ilyen hosszú neve volt. És középiskola vagy gimnázium? Középiskolában én gimnáziumba indultam, gimnáziumba is vettek fel, oda is felvételiztem, de akkor indult még az Ozorák iskola, lényegében is egy menedzser szakon tulajdonképpen az első diákok közt voltam, és végig az akkori gimnázium tanárai tanítottak bennünket, tehát lehet, hogy sokan emlékeznek még Hölgye tanár úrra, aki az én szlovákosom volt, úgyhogy lényegében gimnáziumi tanárok tanítottak bennünket abban az iskolában. Mennyire volt politikailag befolyásolva akkoriban az iskolarendszer? Jaj, de nehezet kérdeztetek tőlem. Jobban, könnyebben nem tudtok kérdezni, megpróbálok válaszolni, jó? Úgyhogy... Csak felületesen, aztán belekérdezünk egy-két dolgot. Persze, jó, részemletesen rendben van. Megpróbálok úgy, hogy nem szeretnék a politikába nagyon belefolyni. Én azt gondolom, hogy 89-ig, aztán utána, hogy mi volt, azt bizonyára el tudják dönteni nálam sokkal okosabb emberek is, de szerintem azért nagyban befolyásolta a politika az akkori helyzetet. Önnek ez egyébként tetszett? Tehát azt mondaná, hogy jó gyerekkora volt, vagy lehetett volna jobb? Ez is egyszerre könnyű és egy nehéz kérdés. Bizonyára, hogy sok év távlatában azért sok minden megszépül. Azt gondolom, hogy talán egy kicsit bezárt gyerekkorunk volt, ami nem biztos, hogy azt jelenti, hogy az rossz, talán inkább úgy vezetném le, hogy mindenki, attól függ, hogy ki hogy gondolkodik. Tehát ha esetleg valakinek van egy olyan gondolkodásmódja, hogy egy kicsit többet is szeretne látni a világból, akkor ez a bezártság azért nem biztos, hogy annyira jó volt. Akinek nem voltak ilyen ambíciói, és mondjuk úgy, hogy megfelelt ez a bezártság, akkor bizonyára, hogy jobban érezte magát. Hogy értené? Tehát hogy bezártság? Hát ugye bizonyára ti is tudjátok, akkor én most visszakérdeznék, ha lehet, ugye, hogy megkérdezhetem, hogy hol jártatok eddig a világban, nem kell nagyon messzire utaznunk, de hogy jártatok-e Nyugat-Európában például? Persze. Tudnátok konkrétan mondani, hogy hol és hova? Olaszország. Spanyolország. London. És ezt gondolom, ezt megtettétek már 14 éves korotok előtt is, ugye? Tehát nem kellett várni a gimnazista évekre, vagy? Úgy. Igen, egyébként még iskolából is. Tehát mi például Szabó Gyulában. Na, én pont erre a helyzetre szerettem volna egy kicsit rámutatni, hogy lényegében szerintem mi korosztályunkban is volt olyan, aki szívesen elment volna Ausztriába, vagy elment volna Olaszországba, vagy elment volna Spanyolországba. Nyilván, hogy ehhez anyagi eszközök is kellenek, az tény, de ugye ez az akkori rendszerben nem hogy lehetetlen volt, hanem a lehetetlennél is több volt. Tehát egyszerűen be voltak zárva a határok Nyugat-Európa irányába, tehát kicsit szerencsések helyzetben voltunk abból a szempontból, ha megengeditek, ezt elmondom, hogy mi fogtuk az osztrák tévét. Tehát Dunaszerdahely, Pozsony, Győr és ez a környék, nem vagyunk messze Ausztriától, és mi teljes mértékben tudtuk fogni az osztrák tévét. Abban az időben 6 csatorna volt. Volt az úgynevezett Pest 1, Pest 2, azután volt, mi úgy hívtuk, hogy Pozsony 1, Pozsony 2, azután volt az úgynevezett ORF 1, tehát az osztrák köztévé, az 1-es és a 2-es, és lényegében azzal, hogy idáig sugároztak, azzal azért elég sok mindent tudtunk nézni, hogy mi történik nyugaton. Ezt ha már kicsit messzebb megyünk, akkor ezt már azért annyira nem tapasztalták, mivel a tévéadás odáig már nem ment el, és azért mi tudtunk olyan sorozatokat nézni, bizonyára a korosztályomban szerintem, akik ezt most hallgatják, hogy Michael Knight, ugye a Kit, autó, nem tudom, hogy emlékeztek rá esetleg.
Én majd gyerek vagyok, én ilyen. Tom és Jerry, ami szintén... Az Tehát ne felejtsük el, hogy 89 előtti részről beszélünk, tehát arról a korról beszélünk, és azért sok mindent láttunk úgy az osztrák tévében, ami legalábbis számomra, lehet, hogy nem mindenki észlelte ezt a korosztályomból, de számomra mindenképpen egy olyan jel volt, hogy azért van más világ is, nem csak a miénk. Akkor abban a helyzetben meg volt ezzel elégedett, tehát hogy nagyon vágyott arra például, hogy olyan életet éljen, mint a nyugati gyermekek, vagy úgy abban a helyzetben erre nem gondolt? Mindössze 13 éves voltam, tehát valószínű, hogy annyira nem gondoltam bele, mint esetleg már mondjuk úgy, hogy abban a helyzetben is azért voltak 20-25 évesek, 35 évesek, akik lehet, hogy azért ebbe sokkal jobban belegondoltak. Tehát, hogyha azt veszük, hogy például az akkori korosztályban, ugye, mert nem csak rólunk van szó, hanem volt, aki már akkor 30 éves volt, 35-40, és esetleg mondjuk csak dolgozni szeretett volna külföldön. Vegyük a legegyszerűbb példánkat, jó? Tehát, de ez lehetetlen volt. Tehát lehetetlen volt olyat, hogy szeretne Ausztriában dolgozni, Németországban dolgozni. Egyszerűen ezek a dolgok be voltak zárva, és nem voltak megteremtve arra a lehetőségek, hogy ezek a dolgok megtörténjenek. És itt a zárt határok mellett nyilván emberek attól meg jártak kirándulni a vasfüggöny mögé. Igen. Maga speciál hova járt? Hát a mi kirándulásaink azok eléggé le voltak szűkítve, tehát Tátra, Balaton. Ugye abban az időben lehetett azért menni az akkori Jugoszláviába, oda mi nem jutottunk el, sajnos nem tudtunk eljutni, de szerencsére azért a 90-es években és a 2000-es és az utáni világban azért sikerült azóta eljutni. Viszont így gyerekként visszagondolva, tehát nem volt az rossz egyébként, tehát a Magas-Tátra is szép volt, nem volt ezzel így gond, de én hozzáteszem mindig, hogy nagyon sok függ attól, hogy ki hogy gondolkodik. Tehát mindig az a jó, amikor valaki a gondolkodásának megfelel éppen az a világ, akkor az jó. Ha kicsit másképp látja valaki a világot, egy kicsit mondjuk úgy, hogy szélesebb körben szeretné azt nézni, vagy esetleg szélesebb kontextusba szeretné azt magának leosztani, akkor nem biztos, hogy annyira jó volt ez a világ. Illetve maga főleg igazából már a glasnost és a peresztrojka alatt élt, de attól még érte esetleg családját vagy ismerőseit valamilyen bántalmazás politikai oldalról? Hát mondjuk úgy, hogy hallottam egy-két dologról, bizonyára ott azért annyira nem örültek a családok ennek. Mondom, inkább arra térnék vissza, hogy volt, aki szeretett volna esetleg elmenni akár a 70-es években is dolgozni. Ha már sikerült ugye átjutni a vasfüggönyön, akkor nem is jöhetett vissza, ugye, mert ha visszajött volna, akkor abból óriási problémák vannak. Az a szomorú ebben, hogy miután valaki elment, akkor nem tudott visszajönni csak 1989 után vagy 90-ben. Illetve volt egy rendszerváltásuk, nekünk már nem. Igen, volt egy rendszerváltás. Mondjuk ezt így, hogy igen. érte meg például? Hány éves volt? Még egyszer hangsúlyozom, 13 voltam, akkor azért gyerekként annyira nem tudtam, nem is, hogy erre odafigyelni, azért még nem tudtam ennyire észlelni ezt az egészet, bár elég világosan emlékszem a mai napra, a tüntetésre, a helyzetre, a tévében semmi más nem ment, csak ez. Ugyanígy november volt, ugyanez az időjárás volt. Talán annak is köszönhető, hogy Csehszlovákiában békés emberek éltek, mert azért bizonyára ti is tudjátok, hogy 89-ben azért voltak olyan országok, ahol nem biztos, hogy ilyen békésen lezajlott ez a, hát mondjuk úgy, hogy rendszerváltás. A hallgatók kedvéért itt Romániáról esetleg Pontosan. Így van. Tehát itt azért az emberi viselkedésnek is köszönhető az, hogy itt egyszerűen mindenféle vérontás nélkül ez lezajlott, mindenféle áldozatok nélkül, és azért ez sem mindegy, hogy ez hogy zajlott le, vagy hogy zajlott volna le, mert lehetett volna ez egészen másképp is, sajnos. És mivel maga elméletileg ugye Szerdahelyen tartózkodott az ideje alatt. Így van. Szerdahelyen is voltak esetleg valamilyen megmozdulások? Igen, voltak. Én emlékszem rá, hogy voltak, mégpedig a mai kultúrász területén előtte és mögötte emlékszem rá. De mondom, azért nagyon gyerek voltam még, tehát nem úgy fogtam fel, mint aki 20 éves, de azért észleltem. Illetve maga ugye akkor is éppen fiatalságát töltötte, amikor Csehszlovákia megszűnt létezni. Erről esetleg van valamilyen emléke? Igen, erre nagyon konkrét emlékem van, és ezt el is szerettem volna nektek mondani, hogy például 1989-ben megnyíltak a határok. Ugye, tehát Ausztriába át tudtunk menni, ugye 89 novemberről beszélünk, és aztán 1990-től már lehetett menni Ausztriába, tehát azon nekem egy pozitív értelemben egy
kulturális sok volt. Mert egyszerűen egy annyira más területre mentünk át, egy annyira más közegbe, egy annyira más millióbe, hogy azt én szerintem a ti generációtok azt nem is tudja, és joggal nem tudhatja. Ha megengeditek, ezt egy kicsit jobban kifejteném, jó? Csehszlovákia nem tartozott az akkori szocialista országokba, ez az én véleményem, tehát nem tartozott az elmaradott országok közé, tehát itt a többi szocialista országhoz képest azért aránylag nem volt rossz élet. Viszont ugye, amiről beszéltünk, hogy hatás, többi, amiről rá lehet menni, amikor átmentem Ausztriába, én azt hittem, hogy egy másik bolygóra megyek át. Tehát akkora különbség volt, de olyan nagy különbség volt a két ország között, hogy azt mondom, hogy 50 év, az keveset mondok. Tehát tele volt Ausztria színekkel. Gyönyörűbb házak voltak. Nem voltak új házak, régi házak rendben rakva, szép utak, szép utcák, szép kertek, ápolt kertek, az üzletek tele áruval, ami nálunk egyszerűen nem volt. Tehát lehet, hogy a szüleitek vagy a nagyszüleitek meséltek olyan dolgokról, hogy egyszerűen banánt azt egy évben egyszer ettünk, akkor is órák hosszat kellett érte sorba állni, vagy mandarin, vagy narancs, vagy olyan, ami nektek a világ legtermészetesebb dolga. Meg azt, hogy egyáltalán át lehetett menni. Tehát ti, ha ma délután úgy döntöttek, hogy átmentek Ausztriába, akkor átmentek Ausztriába. Vagy 1985, 86, 87-ben a ti korosztályatok nem dönthetett úgy, hanem egyszerűen a fejébe se fordulhatott ilyen meg. Tehát nekem az egy óriási sok volt, hogy mekkora különbség volt a két ország, pedig hangsúlyozom, Csehszlovákia az akkori szocialista országokhoz képest inkább a fejlettebbekhez tartozott, mint nem. Egyébként most nem akarok ebbe politikailag belemenni, de tehát ebből a szempontból volt ennek előnye végül is, hogy a gyerekek megtanulták, hogy mi ez a rend a mai világhoz képest, mert hogyha ma megnézi, azért így a mai generáció, mai fiatalság azért így jóval többet szerintem megenged magának. Mások az elképzelések, azért régen olyat nem lehetett, tehát ilyen nevelés, meg felnövés szempontjából, fejlődés szempontjából lehet ez pozitívum, nem? Bizonyára, tehát voltak pozitívumok, tehát inkább most arra szerettem volna kielezni ezt az egészet, hogy az áru, tehát nagyon kevés áru volt, nem volt. Tehát amit ti ma ismertek, ezt az árubőséget, ezt mi álmunkban se gondoltuk volna, de ide visszatérek, amit mondtam, hogy mi láttuk az osztrák tévét, illetve hallgattuk, és azért láttuk, hogy létezik más világ is. Jó, nyilván, hogy erről órák hosszat lehetne vitatkozni, és hogy most mi a jó, mi a nem jó, én mindig arra jelezem ki, hogy mindig az a jó, ahogy valaki éppen gondolkodik. Ha valaki úgy gondolkodik, hogy neki az a jó, akkor bizonyára jó. Ha mások a világlátásai, akkor kicsit azért másképp látja a világot. Visszatérve erre a kérdésedre, persze, hogy én se szeretnék politikailag belemenni, és ugye itt hozhatjuk azt a szót, hogy demokrácia. Tehát a demokrácia, azt tanulni kell. Tehát a demokrácia az nem jön magától, hogy most egy csettintek és demokrácia van. Sokan összetévesztik ezt a szót azért, sok minden mással, és ezt tanulnunk kell. És én azt gondolom, hogy 35 éve azért ezt még annyira nem tanultuk meg. Tehát még mindig tanulnunk kell azt, hogy mi az, hogy demokrácia. Mi az, hogy nekünk mit kell csinálni a demokráciában, vagy akár a fiataloknak is. Úgyhogy talán ezért is van úgy, hogy az a tanulási folyamat az még mindig tart. Vagy lehet, hogy a ti generációtok majd ezt rendbe hozza ezt az egészet, aztán majd megjavul minden. Azt szerintem egyébként egyre rosszabbak a generációk. Tehát mondjuk az enyém is már nem az a legjobb, de hogyha mondjuk megnézem a nálam fiatalabb diákokat, akkor szerintem azért romlunk. Valószínűleg itt köze van az internetnek a beállításához. Bizonyára, igen, bizonyára az is. Meg a mobiltelefon, egyre több. Persze, valószínűleg minél előbb találkozik a gyerek vele, annál rosszabb, de igazából ez egy nagyon mély kérdés szerintem. Ja, például nem tudom, nekünk alapsuliba, például napközibe nem is tudtam, mi ez a mobil. Pontosan. Szüleimnek van, azon telefonálnak, de hát erre, bocsánat, a szavatokba várok, ha megengeditek, akkor egy újabb történetet, ugye kérdeztétek, hogy az a világ, hogy milyen volt ez a 89. Tehát a telefonról konkrétumot tudok mondani. Ugye említettétek, ha nem tudjátok, hogy mi az, hogy mobil. Tehát miért nem tudtuk, mi az a telefon? Azt tudom konkrétan, hogy az én szüleimnek 2 évet kellett várni a vezetékes telefonra. Hogy bekössék? Igen, hogy bekössék. 2 évet. A kérvény beadásától számított 2 évet kellett várni. Tehát én most próbálom inkább gazdaságilag egy kicsit ezt lebontani. Teljesen mások voltak az igények akkor, teljesen mások voltak az igények most.
Sokszor azt gondolom, hogy a mai elégedetlenség az abból is származik, mert az igények azok jóval magasabbak, mint akkor voltak. Tehát az akkori világot talán könnyebb azt mondani rá, hogy milyen volt, ha egyszerűen az igények azok sokkal alacsonyabbak voltak, tehát sokkal hamarabb el lehetett érni azt az igényt, ezáltal az ember boldogabb volt. Ma nagyon magasak az igények, nagyon-nagyon könnyen hozzájuttok a kiránduláshoz, az éttermek, a nem tudom miknek a sokásága, az applikációk, a koncertek, a kulturális műsorok. Ráadásul földrajzilag egy olyan helyen lakunk, ahol pillanatok alatt Bécsben vagytok, Budapesten vagytok, Pozsonyban vagytok, Prágában vagytok, ami azelőtt egyszerűen nem volt, mert nagyon sok minden korlátozó volt. De ezzel is ugyanúgy, tehát ahogy ön mondta, én így vagyok vele, hogy végül is aki tudja értékelni, annak ez szuper. Így de van. viszont aki nem, vagy akár fiatal, vagy nem tudom, vagy aki ilyen negatívan áll hozzá, azt mondjuk én nem értem. Tehát, hogy annyi minden lehetőség van, hogyha visszatekintünk régebbre, rendszerváltás. Összehasonlíthatatlanak a lehetőségek. Összehasonlíthatatlanak. Vegyük csak például a tanulást. Ugye, jó, hát előfordult már a gimnázium történetében azért, hogy valaki külföldön folytatja a tanulmányait, ugye, talán van Ausztria is, ha jól tudom, Prága, jó, Budapest, stb. Ez ma simán megtörténhet. Azért régebben olyan, hogy Nyugat-Európába szerettél volna a tanulmányodat folytatni, az egyszerűen lehetetlen volt. Ugye említette az áruhiányt és hasonlókat, ugye működött egy úgynevezett TUZEX és Boni Igen, és emlékszem. hasonló rendszerek. Igen. Itt, ahol magnót vagy hasonlókat, lemezeket lehet venni. Igen. Lehetett. Ezzel volt valamilyen tapasztalat esetleg? Igen, volt. Emlékszek a Bonira, azt hiszem, hogy egy Boni akkor 3 csehszlovák koronát ért, de ha most rosszul mondtam, akkor elnézést kérek, jó, akkor majd nézzetek utána. Ott voltak, ez Pozsonyban volt, és lehetett venni olyan dolgokat, amiket Nyugat-Európában lehetett kapni. Igen. Tehát nem azt mondom, hogy itt nem volt áru, de az, amihez ti vagytok hozzászokva, tehát ahhoz azért azt nem lehet összehasonlítani. Tehát én ezt már sokszor mondtam diákjaimnak, hogy ha megengeditek, akkor a fagyival mutatnék egy példát, jó? Tehát a mi időnkben, és hát nem volt az rossz, én nem azt mondom, hogy ez rossz volt, ugye, de volt például 3 fagyi. Volt egy vaníliás, egy csokis, és a harmadik meg volt a kevert. És ugye úgymond boldogság volt, mert volt fagyi. Na és akkor ma itt a fagyival, ha egy kicsit példázok, ma van 25 féle, és itt, amit ti is említettetek, hogy sokszor elégedetlenség van, hogy valaki kifordul, mert neki ez kevés. Tehát azért nagyon sok függ attól, hogy bent mit érez valaki, vagy ezt hogy gondolja. De ez a fagyi, ez most egy kicsit ilyen képletes is, jó? Tehát ez sok mindent jelent. Szereti a fagyit? Nem vagyok annyira fagyis, inkább csak egy képletet szerettem volna ezzel így mondani. De mondom, nem szeretnék belemenni nagyon mélyen ezekbe a dolgokra, mert mindig azt gondolom, hogy mindenkinek az a jó, amit jónak tart. Ja, illetve még a nyugati popkultúrán néha-néha ugye becsöppen csurgott így a keleti blogba. Igen. Maga esetleg zenékkel vagy ilyenekkel találkozott akkoriban? Igen, erre is tudok példát mondani, ha megengeditek, elmondom. Én nagyon szeretem a Depeche Mode-ot. És a Depeche Mode volt azon kevés zenekarok között, aki nem csak beszivárgott ide, tehát végül is lehetett hallani. 10 éves voltam, amikor életemben először meghallottam, ezt azóta is tart. És valahogy, nem tudom, ezt viszont nem tudom megmagyarázni, hogy hogyan, de valahogy ide sikerült bejutnia. Volt valami zenei műsor, nagyon ritkán, mert ha jól tudom, Depeche Mode is a tiltott zenekarok listáján volt a 80-as évek végéig, a sok-sok más zenekar mellett, de valahogy beszivárgott, és azért azt hallgattam. Tehát vagy rádióban néha el lehetett kapni, vagy valamilyen tévéműsorban, és Depeche Mode volt az első nyugat-európai zenekar, azt hiszem a Queen mellett a Queen is koncertezett, aki például 1985-ben koncertezett Budapesten, tehát Vasfüggöny mögött, 1988-ban pedig Prágában. Ami egyszerűen lehetetlen volt. Azt hiszem, hogy ők meg talán Queen volt. A Queen nevű zenekar volt az egyetlen. Talán ők voltak, akik eljöttek ide koncertezni. Igen, ők 86-ban voltak. 86 Budapest, pontosan, igen. Milyen érzés, hogy idősebb, mint Szlovákia? Jaj, de jó ezt hallani. Már most a koromra gondoltam, nem úgy, hogy Szlovákiára. Hát nem tudom, én annyira így nem foglalkozok ezzel. Tudom, hogy rengeteg most is a probléma, és nagyon helyesen mondjátok, hogy ne menjünk bele politikai dolgokba, én ezt teljesen egyetértek veletek.
Mi még mindig nem élünk azért annyira rossz helyen. Talán ha a 89 üzenetét egy kicsit át lehetne idehozni, hogy valószínűleg nagyon sok ember azért nem ezért volt kint az utcákon, ami az elmúlt sok években történt, de ettől függetlenül mi itt Budapest, Pozsony és Bécs háromszögben még mindig Európa és a világ jobbik felén élünk. Egyetértek. Hogyha most választhatna, hogy most lenne diák, Igen. most lenne a magángimnázium Igen. diákja, és továbbtanulás lenne a téma, akkor agyalna esetleg azon, hogy menne nyugati országokba, vagy maradna Szlovákiában? Most maradnék. Még attól függetlenül is, hogy nem kell mondanom, bizonyára mindannyian tudjuk, hogy milyen a helyzet, illetve milyenek a helyzetek az elmúlt években, évtizedekben, de maradnék, de viszont mindenképpen kipróbálnék egy olyat, hogy egy évet valahol. Tehát, mint fiatalok, egy évet valahol, valamelyik egyetemen, akár egy szemesztert, vagy egy évet, de azt gondolom, hogy ma Pozsony és ez a környéke azért tartogat jövőt, megfelelő jövőt. Szerintem. Ugyanígy szlovák tanár lenne? Illetve miért lett tanár? Mi motiválta? Jó kérdés. Hát, miért is lett az ember tanár? Talán az ember nem lesz tanár, hanem azzá válik szerintem. Inkább az évek alatt ez formálta ki valakiből, hogy tanárá válik, illetve annak nagyon örülök, hogy gimnáziumban tanítok, és én mindig azt gondolom, hogy a tanárnak van egy sokkal fontosabb feladata, mint maga a szak. És ha esetleg mondjuk, hogy az elmúlt 4 év alatt, akiket tanítok, vagy bármi, ahogy találkozunk, akár veletek is, és ha esetleg mondok egy olyan mondatot, amit majd egyszer 10 év múlva eszedbe jut, hogy ezt tőle hallottam, talán nem is mondott akkora nagy maraságot, és akkor, hogyha azt megfogadjátok, akkor talán már megérte tanárnak lenni. Úgyhogy a kérdésedre válasz, hogy miért lettem tanár, ezért. De ez a jó hozzáállás, mert egyébként nem mindegyik ilyen, nem mindegyik tanár. De tanár hivatásos tanár. Próbálkozom, jó? Említettük, hogy a nyugati kultúra hogy csepegett be a keleti blokkba, de most én arra is kíváncsi lennék, hogy az orosz kultúra mennyire befolyásolta, vagy az orosz zene a maga életét. Orosz zenét azt annyira nem ismertem, tehát azért az nem jött be ide, viszont én még az a generáció voltam, aki tanult oroszul. Eléggé könnyen tanultam oroszul, mivel a szlovák mellett azért az orosz az egy jó nyelv. Ebből a szempontból sajnálom, hogy ez kimaradt, mert szerintem könnyen tanulható nyelv az orosz. Mit akartunk ebből kihozni? Mennyire befolyásolta a keleti kultúra? Hát azért az jelen volt eléggé a dolgok, tehát azért a mi iskolánkra még ki volt írva, hogy örök időkre a Szovjetunióval, tehát azért mi még csináltunk olyan dolgokat, de majd sok mindent vágjatok ki, ha úgy lesz, ami jó, nem megfelelő jó, hogy azért sok mindent kellett úgy csinálnunk, hogy az arra felé azért mindig megfelelő legyen. Esetleg a munkaünnepe, vagy hasonlók nem kell munkaünnepe is, de hogy nem, hogy zászlót kellett vinni, hanem mi még felvonultunk is. Igen, tehát erről is tudnék. Tessék, én akkor még körülbelül 6-os voltam, és mi csak felvonultunk, de erről is tudnék mondani, de ezt most nem mondom. Jó. Nem is pionír vagy úttörő esetleg? Az is voltam, minden voltam. Ugye? Hogy éltem meg, csak ilyen nyári táborozás, vagy? Igen, a nyári táborozások azok mondjuk nem voltak rosszak, tehát most félreértés ne essék, inkább én mindig, tehát most nem azt szeretném, hogy ez most úgy jöjjön le, most valami kritika 89 előttre. Hangsúlyozom, amit már többször mondtam, mindig a gondolkodás függő. Én az a típus voltam, aki mindig jobban szerette szélesebb körben látni a világot, igen, tehát mert mindig azt mondom, hogy amíg nem láttunk mást, addig nem tudjuk, hogy hol élünk, hol lakunk. Nem könnyű, ez a rendszer se, az a rendszer se, ami volt, sehol se könnyű, főleg a mai helyzetben, de beszivárgott minden tehát lényegében, de mondom, azt sajnálom, mert az oroszt azért meg lehetett volna tanulni, és minél több nyelvet tud valaki, annál jobb. El tudja mondani a színeket oroszul? Jój. Kezdjünk el. Tudok egy verset, jó? 1, 2, 3, 4, 5, Visa, Zalcsik, Pagolját. Ennyit tudok értelen. És ez mit jelentett? Azt hiszem 1, 2, mennyit mondtam? 1, 2, 3, 4, 5, kiment a nyúl sétálni.
Kaki Beázsávót, ezt még mindig tudom, Minyázsávót. Remélem nekünk hasonló évek után nem ennyi fog a szlovákból megmaradni. Én is nagyon bízok benne, jó? Morho. Ha megengeditek, visszakérdezhetek, ti mit gondoltok erről? Mert azért engem érdekel a ti véleményetek is, mint fiatal generáció. Magáról a rendszerváltás. Igen, tehát ez a 89 előtti, hogy ti mit hallottok, hogy ti, akik nem értétek ezt át, hogy mit gondoltok? Hát legtöbb embertől azt hallom én például személyesen, ugye, hogy amiatt már amilyen volt a politikai rendszer, hogy ugye nem volt jó. Tehát a mai világhoz képest nyilván. Bár hallottam már olyat is, hogy jó volt, mert mondjuk az illető azt mondta, hogy neki a családjának kedvezett. Ugye ez attól függ, de iskolánkban is van ilyen egyébként. Igaz, de szintén azt mondom Simon véleményét igazából, mert vannak, akik sokan ilyen posztkommunista szindrómában szenvednek, hogy minden jobb volt és hasonlók, de általában ez csak azokra vonatkozik, akik élvezőik voltak ennek a elnyomó rendszernek. A haszonélvezői. A haszonélvezői, pontosan, és hogy is mondjam, igazából engem a legjobban zavaró dolog, ugye nyilván a elnyomó rendszer és erőszak alapú dolgon kívül az, hogy a kommunizmus elméletben biztos jó, de gyakorlatban mindenki úgy viselkedik, mint hogyha nem közös lenne, hanem senki. És amikor bejártak vagy hogy is mondjam, a régen elnök mondott egy ilyen viccet az egyik beszédjében, hogy a Szovjetunió eljátsza, hogy fizet a népnek, és a nép eljátsza, hogy dolgozik. Én ilyen meglátásról vagyok a kommunizmusról. Igen, még ha megengeditek egy dolgot, ugye, hogy szabad világ lesz, szabadság lesz, ha egy kis üzenetet mondhatnék neked, mert nem akarok itt okoskodni, meg semmi. Vigyázzatok erre a szabadságra, jó? Tehát ez csak azt tudja, aki élt más rendszerbe, hogy mennyire egyszerű az, hogy tudom, hogy nem ez a megoldás, hogy most fogom magam és elmegyek. Nyilvánvaló mindenki ott szeretne élni, ahol született, ahol van. Ez is benne van, de van egy lehetőség. Hogyha csak annyira, hogy körülnézel más világba. A legnagyobb tanulság a világon, a legtöbbet ad, amikor utazol, körülnézel, látod, hogy mások hogy élnek, kultúrát megismered, a legtöbbet ad, amit csak ad valami az embernek, és úgy jössz haza, és azután sokkal jobban tudsz ítélni valamit, és erre vigyázzatok, ezt ne veszítsétek el soha. Én például még hozzáteszem, hogy én úgy voltam vele mondjuk, nem tudom, tavalyig, hogy külföldön szeretnék tanulni. Csak aztán végül is utaztam nyugati országokba, megláttam, hogy ott milyen az élet, ugye most beszélek itt, nem tudom, Franciaország, Olaszország, Anglia, és hát végül is úgy döntöttem most mondjuk harmadikban, hogy én maradok Szlovákiába. Nekem abból elég. Tehát egy kirándulásra. Megnézem, hogy milyen, oké, köszönöm, tanulok belőle, habitusok, de végül is, hogyha így összegzem, akkor mondjuk én magamnak úgy veszem, hogy ha nézem a biztonságot, megélhetést, nyilván családot, lokalitát, akkor nekem mondjuk ez... Mi földrajzilag, én mai napig mondom, hogy nagyon jó helyen élünk, nem könnyű az élet, nagyon nehéz, én megértem a szülőket is, mindenkit, mert nem könnyű, egyre nehezebb, minél többet kell teljesíteni ahhoz, hogy a napi megélhetést valaki biztosítsa, de földrajzilag, mindenileg mi még mindig egy nagyon jó helyen élünk, és remélem, hogy ez így is marad, tegyetek érte kérlek. Jó, szerintem akkor így is marad. Ez jó, hogyha megfogadjuk, kedves hallgatóink. Teszünk érte. Ja, én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, jól éreztem magam. Mi is köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönöm. Illetve további szép napot kívánunk. Viszont kívánok, és üdvözlöm a